Az egész napos eseményen több NB1-es csapat, valamint egy NB2-es is harcba szállt a végső győzelemért a csarnokban. Az NB1-es mezőnyből négyen képviselik a mezőnyt, a hazai Tolna mellett a Debrecen, a Csepel és a NB1-be idén újon Ceger jött meg, és az NB2-ből pedig egy szimpatikus fiatal veszprémi csapat van itt. Sajnos Miskolcot vártuk még a tornára, ők nem tudtak eljönni a mai nap, egy kicsit átszerveztük a tornát, és öt csapattal úgynevezett körmérkőzéses rendszerben bonyítjuk le a tornát, ami eddig remekül zajlik. Simon Ferencet az első két lejátszott mérkőzésük után kérdeztük, hogy jelenleg a hazai gárda hogyan szerepel. Most éppen egy 0-0-ás döntetet játszottunk a Csepel ellen, egy picit ez váratlan eredmény, de tudni kell, hogy ez egy felkészülési torna, a felkészülés jelenlegi szakaszában nem az eredmény az elsődleges. Az a lényeg, hogy az edző felméri a csapatnak a mostani felkészültségét, lássa az új játékosok hogyan tudnak beilleszkedni, és végül is két hét múlva indul a bajnokság, addigra kell topnak lenni a csapatnak. Az említett edző Revelan Zoltán nyilatkozott, hogy az előző idényhez képest mire lehet majd számítani. Már köztudott, hogy az együttes jelentős változásokon esett át. Igen, a tavalyi szezonhoz képest 6 távozónk volt. Voltak köztük meghatározó játékosok, voltak köztük kiegészítő játékosok is. Próbáltunk a helyükre olyan fiatal, tehetséges, még a futszállal ismerkedő játékosokat hozni, akikről azt gondoljuk, hogy erősítést fognak jelenteni. Nyilván a felkészülés közepén tartunk, még hosszú a bajnokság, sőt, még el se kezdődött, ugye még nem vagyunk kész, de így kicsit előre nézve célunk mindenképpen, hogy a tavalyi szezont megpróbáljuk megismételni, tehát az alább nem szeretnénk adni. Ugye ez tavaly bajnoki döntőt és kupa döntőt jelentett, az a célunk, hogy idén is legalább eljussunk idáig. Pána Tolna Mözs a harmadik helyet tudta megszerezni, az elsőséget pedig a Deac zsebelte be.